Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy égi üzenet a Bibliából. Nem csak ez az üzenet van számotokra, hanem képek is. A mai napon három kép jelent meg előttem. Az első képen volt egy kicsi piros autó, de ez egy olyan rajz volt, tehát nem egy igazi autó. A második képen egy elegáns fotel, és ebben a fotelben ült egy fiatal férfi. Olyan nyáriasan volt felöltözve. És a harmadik képen volt a háttérben egy gyönyörű fa, és az előtérben egy kutya és egy cica úgy egymásra néztek barátságosan. Én úgy gondolom, hogy ez a fiatal férfi lehet valaki az életedben, aki fiatalabb, vagy megvan ez a fiatalos kisugárzása. Olyan színes inget láttam rajta, és rövid nadrágot. Olyan nyáriasan, vidámnak tűnt ez a férfi. Persze lehet a fiad is, vagy valaki a családban. Az autó az egy rajz volt, tehát ennél a fiatal férfinél vannak ilyen ötletek, hogy autót vesz, vagy elkészíti a jogosítványt, vagy mozgás lesz, közeledik, de ezek tervek, ezek rajzok még nem valósult meg. És a harmadik képen a kutya és a cica különböző, de mégis úgy megértették egymást. És az azt jelentheti, hogy ez a férfi és te tulajdonképpen különbözőek vagytok, de mégis lesz barátság, közeledés, és meg fogjátok érteni egymást. Ezek az üzenetek, általános üzenetek. De én meg vagyok arról győződve, ha megnézed ezt a videót, neked szól, mert nincsenek véletlenek. De ha kérni akarsz egy személyes üzenetet, ez is megrendelhető e-mailen keresztül, a díjam az 4000 forint. És mielőtt kinyitanám a Bibliát, elmondom azt, hogy én ezzel a nyaklánccal dolgozom, de úgy mozdul ki, mint egy inga bizonyos szavaknál, mondatoknál. Egy időben kapok kívülről gondolatokat is, és így jön létre ez a kommunikáció. Hogy milyen üzenetet kapunk, nem tudom, hiszen én ezt nem tudom befolyásolni. És most kinyitom a Bibliát. A szöveg az német, tehát közben le is kell fordítanom. Valaki közöl veled valamit, úgy 12 napon belül, és ez az üzenet, ez a közlemény fontos lehet számodra. Te mindig tervezheted a jövődet, de ne félj ettől, éld a napod. Te szeretnél venni valamit, ez lesz egy kiadás. Lehet, hogy úgy gondolod, hogy drága,
De mégis jó lesz ez a vásárlás. Te a saját sors utadon fogsz menni. Ez az út, ez a sors út, ez a tiéd, te éld mindig a napod. Minden nap gondolj arra, hogy ez az út, ez emelkedik. Legyenek céljaid, és örülj annak, hogy ezeket a célokat el tudod érni. Ne vitázz, ne veszekedj másokkal, hiszen ezek az akadályok a sors utadon. Kerüld el ezeket a kapcsolatokat. És ez volt az üzenet a Bibliából. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderá!